Üdvözöljük az online társkeresés.hu. Oldalunk megalakulásának legfőbb célja, hogy átfogó és hasznos tájékoztatást nyújtsunk a társkeresők számára, különös tekintettel a jelenlegi internetes társkereső oldalak ismertetésével. Független szakértők segítségével folyamatosan teszteljük a belföldi, külföldi és egyéb különböző beállítottságú társkereső oldalakat, legyen szó interaktív, fizetős, szexpartnerkereső vagy egyéb más stílusú társkereső oldalakról. Továbbá hasznos cikkeket és információkat közlünk minden egyes társkereső ügyfelünk, illetve látogatónk számára. Érdemes feliratkozni az ingyenes társkeresési tippek exkluzív videónkra, illetve hírlevelünkre, ahol hasznos tanácsokkal és információkkal látjuk el a feliratkozó látogatókat. Várjuk Önt, látogasson el hozzánk, kellemes időtöltést és sikeres társkeresést kívánunk az online társkeresés.hu, a független társkereső összehasonlító portál nevében.